olimpiai csapat. Na jó, lassan mindjárt kis izé a pumpa ér. Kis pumpa, nagy pumpa. Itt a vasari játékodik ilyenek kis vágy. Mi van? Hát aki van, nem tudom, Gyerünk arrébb egy kicsit. Ja, hát jöttől csináljuk! De ugye Gecibe csináljátok. Geci azt mondta, nem merem, megpróbáltam, most hátba belefordultam. Ne fordulj, nincs ott a vas, utána szétrágja a lábodat, menj arra. De én törtem ki ott a vasat. Jó. Csak egyenesen érjél le. Egy lógot lefele a vas, mondom, hogy lefele. Vagy az a... Hú, hát. Újra szaszos fej. Vigyázzatok a vasra. Belevett az orróba, van. Hát, az nehéz. Hogy akart az mostan? Nem, az úgy valaszkó ez. Ugorjál csak hát. Figyelj, hogy csinálja izé? Laci, úgy. Én kifeszítem magam hát, de hát ilyen közel. De látna. Menjél már, indulj! Ott már a buzi Csabi párok. Kenyezek is. Lementi az aljára, nem? Baj, mert... Hogy értem, legyen neki?